Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság az Excel. Mi van az Excel? Hogy van ő? Gondolom még rátok, vagy már túl van a kettőtök kapcsolatán. Úgyhogy hozzá is kezdünk, és a kérdésünk az, hogy mit lehet tudni ennek az X-nek a jelenlegi helyzetéről, gondolatairól, környezetéről, szóval bármiről. Úgy tűnik, hogy itt van neki a szívében valaki, és ott nagyon mély érzések vannak, sőt, szinte belebetegszik ezekbe az érzésekbe, viszont olyan változások történhetnek az életében, ami miatt ezt ő kénytelen hátrahagyni, vagy pedig már megtörténtek ezek a változások, és emiatt ő nagyon is úgy éli meg, hogy ez ő neki borzalmas nagy veszteséget okozott. Lehetséges az is, hogy ez a szeretett kedves, vagy a szívének kedves személy, akit itt a szerelmes nő mutat, az te vagy valaki, akit ő elhagyott, és annak a hiánya okoz neki ekkora fájdalmat, ekkora hiányérzetet, ekkora szörnyű érzéseket. Megnézzük, hogy mit jelent itt a betegség ebben az esetben. Miért van itt még mindig ezek a mély érzések, ha azok, vagy tehát, hogy mit jelent a betegség. Valójában a betegséget az okozza, hogy ő abban a környezethez nagyon ragaszkodik, ahol van, nagyon ragaszkodik azokhoz az értékekhez, amit az a környezet ad neki. Nagyon fontosak, például, hogyha ő mondjuk egy teljesen más társadalmi közegben él, vagy egy másik országban, akkor és ott más szabályok érvényesek, mondjuk, mint nálunk, vagy kevésbé elfogadóak a változtatással kapcsolatosan, akkor ez lehet az, ami ő neki nagyon-nagyon nagy rosszul létet, vagy rossz érzéseket okoz, és ennek a megváltoztatása az lehet, hogy szinte lehetetlennek tűnik a számára, mert felér a halállal, tehát olyan, mintha abban a közegben, mint mondtam, nem lehet. Tehát egyáltalán szóba sem jöhet az, hogy mondok példát, hogy vannak olyan országok, vannak olyan közösségek, hogy szóba sem jöhet a vállás. Hát azt meg hogy. Tehát, hogy egy életre veszel valakit, függetlenül attól, hogy egyébként megölik egymást, mert olyannyira nem illenek össze, de például, akkor mondok erre egy példát, hogyha valakik már előző több inkarnációban is voltak együtt, és ott különböző karmikus sebeket okoztak egymásnak, hol egyik gyilkolta a másikat, hol a másik az egyiket, és most már igazán eljött az ideje annak, hogy ők megbocsássanak egymásnak, és békességben el tudják egymást engedni. Igen ám, de ez minél többször nem sikerül, mert ugye, hogyha jó, optimális esetben ebben az életünkben, ha elkövetünk valakivel szemben valamilyen bűnt, akkor tiszta szívvel meg tudunk bocsátani, vagy a bocsánatot kérni, és akkor nem visszük tovább. Na de ők ezt nem tették meg, és akkor elérkeztünk ehhez az inkarnációhoz, és például ők úgy lettek férj és feleség, hogy amikor ők találkoztak fiatalon, hát a régi inkarnációs emlékek, azok ott vannak bennünk, és amikor találkoztak, akkor ők mindjárt azt hitték, hogy hú, micsoda nagy szerelemről van szó, és gyorsan össze is házasodtak. Ugye erre szoktam mondani, hogy ez a 8 hónapos szerelem, amit a Vénusz irányít,
így ha a asztrológiát is bele akarom keverni, és akkor összeházasodtak, és hamarosan, miután letelt ez az időszak, akkor kiderült, hogy dehogy is van itt szerelem, vagyis hát az meg elmúlt, viszont ott vannak egymáshoz láncolva, és ráadásul olyan társadalmi közegben születtek mind a ketten, ahol tilos a vállás. Na ez a nehezítés, ez a súlyozása annak, hogy amikor már az előző inkarnációban sem oldja meg valaki a karmikus feladatot, és bizony ilyenek történnek. És akkor ilyenkor még nehezebb lesz, és akkor ráadásul még ezen túl is van, mert hogyha születik egy csomó gyermek, hiszen olyan is van, hogy védekezni is tilos, és akkor egy csomó gyermek születik, és ott van a sok gondoskodásra váró gyermek is, akkor még inkább meg van nehezítve, viszont nekik most már muszáj lenne megoldani ezt a problémát, igazából őszintén megbocsátani, de nem tudnak, hiszen a szerelmetes időszak lezártát követően feljönnek azok az érzések, amit már az előző inkarnációkban is azok időnként gyűlölet, harag, mindenféle indulat, amit az előző inkarnációkban is már ők megéltek egymással szemben, egy idő után aktiválódik, és újra azt élik, és nem is tudjuk, vagyis nem is tudják, hogy miért utálják a másikat, de egyszerűen már néha tényleg utálják. És bizony ez egy ilyen lehetséges nehezítés, csak azt ugye azért mondom már, hogy értsük, hogy egészen másképp működik a világunk, mint ahogy hisszük, és mint ahogy beszélnek is róla, mert ilyenek vannak a háttérben. És ezért nem működnek, vagy ezért állnak kapcsolatok és várnak emberek ezrei, százezrei, hogy történjen valami, és itt is valami hasonló helyzetről van szó, mert hogy ő nagyon ragaszkodik ahhoz a környezethez, hát megvan az oka, tehát ott biztos lenne olyan feladata, hogy ő bocsánatot kérjen, meg megbocsásson másoknak, és neki is. Tehát, hogy itt ilyen dolgok vannak, vagy lehetnek a háttérben, és mondom, ennek mindnek messze-messze nyúló előzménye van, és teljesen lényegtelen ebből a szempontból, hogy van a földön kívül élet, hogyha ilyen problémákkal kellene itt megküzdenünk. Viszont, ha te nézed ezt, akkor lehet, hogy te vagy a segítség az ő számára, mert nagyon sokszor látom azt, hogy például megérkezik egy harmadik személy, vagy megérkezik egy új kapcsolat, és ő az, akinek az lenne a feladata, hogy ő olyan mély szerelemmel szeressék egymást, hogy megadja neki a kellő erőt, hogy változtasson. De akkor most itt megnézzük a halált, hogy mi kellene ehhez a változtatáshoz neki, mire volna szükség. Hát jobban bízom abban, hogy egy szerencsés találkozásban van része, akár veled, vagy akár mással, vagy lehet, hogy ezt, amit mondtam, hogy itt valaki nagyon-nagyon a szívében van, hogy ő higgyen abban, hogy az tényleg egy ilyen áldásos találkozás, és tényleg azért történik, mert hogy az kihúzza őt. És bizony például, aki egy tényleges narcisztikus kapcsolatban van, nem csak ez a dumás, mindenkit narcisztikusnak nevezünk, nem, sokkal inkább mélyebb problémákkal küzdőben van, az is szokott ilyen karmikus nehezítés lenni, abból is képes egy ilyen szeretett személy kihúzni, és az lenne a jó, hogyha jobban bízna ez az ex ebben a találkozásban, illetve hogy annak az erejében, akkor tudna változni. Megnézzük akkor, hogy te vagy esetleg ez a személy, illetve hogy hogyan gondol rád ez az ex, úgyhogy a kérdés az, hogy a nézővel kapcsolatosan milyen gondolatai vannak ennek az exnek, mit gondol erről ez az ex a nézőről.
Mit gondol róla? Hát bizony itt úgy látom, hogy itt van egy elkötelezett kapcsolat az ő életében, vagy volt, ami eltávolítja tőled, vagy távol tartja tőled, és akkor lehet ez egy olyan kapcsolat, amit még ő nem dolgozott fel, lelkileg még mindig kötődik oda, mint ahogy ott az előbb is láttuk, hogy ő neki lehet, hogy egy olyan környezetben született, ahol mások a szabályok, és ott nem lehet változtatni, viszont neki ott muszáj, ott abban a környezetben muszáj megoldania. És akkor itt ez az, ami tőle távol tartja, hogy abban a környezetben kellene neki a saját megoldásait, a saját döntéseit megélni. Megnézzük még akkor, hogy itt most mit jelent ez a levél, mint kapcsolati döntés. Bizony itt azt mutatják, hogy itt olyan újfajta megoldást kellene neki találnia, amire ő nem szívesen gondol, amitől ő nagyon óckodik, nagyon visszahúzódik tőle, nagyon nem szívesen éli meg, és azt kellene itt ebben a helyzetben megtennie, de ő nem akarja, tehát ez az ő belső megújulással szembeni ellenállása tulajdonképpen. Még a lelkészre kérnék szépen. Viszont a lelkében valahol mégis ott van az a szenvedélyes vágy, a stabilitás iránti vágya, az, hogy ő végre valahol úgy érezze magát olyan megérkezettnek, úgy érezze, ahogyan azt ő elképzelte valahol, valamikor, és lehet, hogy tulajdonképpen ezt te megadod neki, mert itt ezek azt is mutathatják, függetlenül attól, hogy ő neki nincs meg az ereje ahhoz, amit itt meg kellene változtatnia az életében, vagy a gondolatvilágát, de lehet, mint ahogy az előbb is mondtam, lehet, hogy pontosan ezek az érzelmek, ezek a vágyak lesznek azok, ami aztán majd őt ráveszi arra, hogy ő önmagától akarjon változni, és itt megint figyelmetekbe ajánlom azt, hogy nem jó az, meg sem hallja, hogyha valaki más mondja neki, hogy mit kell tenni, ezt magától kell rájönni mindannyiunknak, mert azt nem szeretjük senki se, hogy bele akar szólni. Amit ilyenkor tehetünk, az az, mint amit én is csinálok ezek a videókkal, hogy elmondom, hogy én mit látok, hogyan éltem meg, milyen tapasztalataim vannak, és pontosan ezért teszem én is, hogy hát, ha ti is valamelyikben magatokra ismertek, és akkor ti is elkezdtek ezen gondolkodni, mert ez a belső önmunkának az alapja. Megnézzük akkor, hogy milyen érzésekkel van ez az ex a néző iránt. Mit érez ez az ex a néző iránt? Mit érez iránta? Azt hiszem, hogy időnként ő saját magát korlátozza veled kapcsolatosan, az érzelmeit. Mindig felbukkan benne valami nagyon mélyről, valahogyan a lelkéből egy olyan fajta kis hitűség,
mm, ami távol tartja tőled. Lehet ez már a múltban is megvolt köztetek, és talán ez vezethetett a különváláshoz is, hogy ő már a múltban is kishitű volt, és tele volt akár féltékenységgel, de akár félelmekkel is, és ezt mindig a tudtodra adta, és bizony ezek azok az olyan tényezők, amelyek aztán külön választanak titeket. Megnézzük a féltékenység mit jelent itt. Nincs meg benne az a határozottság, az a bizalom, az a határozott bizalom, hogy egyrészt az, hogy te veled az érzéseit azt úgy tényleg neked akarja adni, ehhez nincs meg a kellő bizalma. Másrészt pedig azt is jelenti ez, hogy azban nem bízik, hogyha már neked adta az érzéseit, de abban nem bízik, hogy veled másképp lehet, mint ahogy eddig az életét megtapasztalta, vagy amit eddig látott, vagy amit ő eddig gondolta a kapcsolatokról. Tehát az ő mély dolgait, azt, hogy lehet másképp is megélni. Megnézzük még itt az ellenséget, hogy milyen akadályokat mutatnak itt még nekünk. Az akadályokat tulajdonképpen azok hát nem is akadályok, hanem ez a lelki hullámvasút, érzelmi hullámvasút, az, hogy időnként úgy éli meg a kettőtök kapcsolatát, mint ami már elmúlt, vége van, viszont nem kellemes érzés ennek a elmúlt vége van gondolatsor, vagy érzelmi sor, és másszor pedig arra gondol, vagy azt érzékeli magában, hogy de jó lenne találkozni újra, de jó lenne együtt lenni újra. Szóval, hogy ez a fajta kettősség az, ami ő benne leginkább ezt az érzelmi hullámvasutat létrehozza. No, megnézzük akkor, hogy mire számíthatsz. Mire számíthatsz ettől az ex-től a következő 1-2 hétben? Az a kérdés, hogy a néző mire számíthat a következő 1-2 hétben ettől az ex-től, mire számíthat a néző ettől az ex-től. Amennyiben ti külön vagytok, mármint valószínűleg már jó ideje, akkor az ő bizonytalankodása még jobban felerősödik, viszont a szenvedélyes belső érzelme is felerősödnek, és ez valahogy így összeütközésbe kerül benne. Tehát nem azt mondom, hogy egy nyugis időszaka lesz, különösen úgy, hogy a következő 1-2 hétben ilyen energiák is lesznek, hogy nézzünk már szembe az igazi érzéseinkkel, nézzünk már szembe, hogy mi az, amit mi valójában akarunk, és tényleg azt akarjuk-e, például akkor, ha itt valaki van olyan köztetek, aki mondjuk, ahogy régen szokták mondani, hogy olyan szekér után fut, ami nem veszi fel, milyen jó kis mondás volt ez annak idején, tehát hogyha egy olyan valakire vár, aki láthatóan tudomást sem vesz róla, mert az egészen más, amikor tudomást vesz rólad valaki, vagy pedig vagy egyáltalán nem jelentesz neki semmit, se legfeljebb csak így a testi élvezeteket. Egészen más, és ez nagyon jó lenne, hogyha így külön tudnánk választani.
Mert hogy itt is arról van szó, hogy egyszer így gondolja, hogy egyszer elég nekem a nézővel a testi szenvedély, aztán másszor meg olyan nagyon mélyen bele vagyok esve, nagyon mélyen bele vagyok habarodva, és ez a fajta bizonytalankodás, hogy most akkor melyik igaz, ez fel fog benne erősödni, pontosan emiatt a mély érzelmi dolgok miatt is. Úgyhogy itt, de a távolság az meg lesz köztetek, a továbbra is megnézzük az utazást, mert ez mindig valami konkrétat jelent. Hát itt megint erre is azt mutatja, hogy amit mondtam, hogy ő vágyaiban reménykedik, reméli azt, hogy teljesülnek a kívánsága, teljesül a vágya, de hát ahhoz neki kellene tenni, nem csak várni és gondolkodni, meg várakozni. Még itt a szerencsétlenségre kérlek szépen. Ráadásul itt akár arról is lehet szó, hogy nem is fogja ezt kimondani, nem is fog erről beszélni, vagy nagyon is, hogyha esetleg erre terelődne a szó, mert hogyha esetleg beszéltek, vagy találkoztok, akkor ő ezt tényleg eltereli róla a beszédet, és nem fog erről őszintén szint vallani. Úgyhogy erre nem számíthatsz a következő időszakban, hogy ő őszintén fog neked bármiféle érzésről, gondolatról beszélni, mert hogy ő maga sincs ezzel tisztában. És amíg ezzel nem jön tisztába saját magával, addig nem tud neked semmit ajánlani. Legalábbis úgy mutatják a lapok most a következő időszakra. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok és megnéztétek. Köszönöm a kommentet, a lájkot, a feliratkozást, és amíg nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!